Persze. Hát nem az enyém, de köszönjük szépen. Á, cefet. Hang. Ez nagyon kemény. Sziasztok! TPK vagyok, tartsatok velem! Na! Hipofogó megdobjam az élményt nagyon. Én mentem gyári édes hattal ugyanilyennel és jó volt, de azért sok meg. Nincs vége. Így megy 300-ig. Ez gyilkol. De most is tol egyébként. Tehát nem az van, hogy mármint nem csak előre, hanem hogy ez, főleg ezen a fehéren, ezen hirtelen be odaver az ember és tolja a seggét jobbra-balra. Gyerekek. Ezt nem tudom, hogy ezt... Szemmágnesem, azért is fordítottam le, mert ezt bámulják, videózzák minden nap. Komolyan, nem tudom, hogy ezt a hangot egyébként meg lehet-e unni, bassza meg. Ez már fél éve minden nap gyilkolom. Ez cefet. De úgy milyen királyú kihozza 4000-ig a tiltóját. Igen. De még tényleg nincs is kedvem másik autóval menni, annyira jó. Oda jó vele menni. Lehet megunni. Már normálisan járok vele viszonylag, mondjuk kiértem már magam rajta, de... Ez itt az útnál. Vissza is jövünk a dömper elé. Hát ez a hang. Ó, bassz. Most megfogta, kinyomta a DSC-t az RS2-be, akkor jobban megindul, csak akkor megy mindenfele. Jó, de alatta most bazd meg. Kb. Összkerék, tehát kinyomsz mindent, simán el tudni. Megindul mindenfele. Hát ez a hang, ez elmebeteg. Ez konkrétan ugyanakkor meg jó, mert nem az, hogy szétbassza a fejedet, de van nagy hangja mégis, tehát ilyen tök el van találva szerintem. Meg ugye el tudom zárni még ezt külön, és akkor meg aztán teljesen egy dízel. Semmi. Ja, mert a szelep vezérelt. Meg ez van egy ilyen külön kapcsoló. Igen. És tényleg jött a pénz 200 és egy A8 majd. Nincs hangja. Ez tényleg megunhatatlan. Te majd találd meg a sávot, kérlek, ne üthessel. Léci. Annyira hálás lennék érte. Az a helyzet, hogy az út szélét azt viszont nagyon-nagyon figyelni kell. Nyilván azért az a... Per mekkora a gumi? Kerék, tudod, széles, 285 körbe, és viszi. Aha, elviszi nagyon könnyen.
nyerni kell tőle. Igen. Atya ég! Lehet megmondni tényleg. Hát ez... 100 lámpán eljátsz, Zseni. Iszonytató. Nem fogy el, nincs vége. Mérő húz, mint a vízhordó kislány. 250 ugyanígy megy tovább. Semmi. 300 így megy át. Meg tényleg ennek az utazó tempója viccenkev ilyen 2.32-40. És amúgy kaja, nem. Nem lehet megmondni, eljátszod és mindig jó. Nem, igen. Egyszerűen nem lehet megunni. Az ülésszellőztetést is érzem, az is nagyon kellemes. Az amúgy gyenge egy kicsit. Gyenge? Hát többi autó szerintem igen. Így jónak érzed, hogy ebbe ülsz, de többi autóhoz képest gyenge egy kicsit az Audiban. Hát nekem ez a nagyon kellemes kategória, de én mondjuk hozzátenném, hogy inkább fázos szoktam lenni, mint sem ellentétje. Ez cefet. Megáll, nem áll. És még most is elforgott alatta a kerék, csak igen, mondanám. Nagyon ritkán tapad be, tényleg hiába összkerék. Még a jó aszfalton is csúszba csúszik. És nagyon szűk a fordulási hív. Thumbs up-ot megkaptuk. Ja, mindig mutogatnak. Tőle nincs olyan nap, aki ne fotózná, videózná, mutogatná. Futó LED lámpa is bajnok. Igen. Nagyon szép. Ebben a teljes Matrix lámpon. Van azt hiszem, hogy a Matrix van a lézeres. Ez nem csak kitakar, hanem még valamilyen, hogy tudja a fényjátékot is. Meg még valami, nem tudom, még valami évben is világít, nem tudom pontosan. De ez a legjobban a lámpa. Az Audi csinál legjobban a lámpát. A Merci az nekem annyira nagy szám, a BMW-k jó, de az Audi az nagyon eltalálta ezt a lámpát. Hát soha nem villognak ott, amikor szembe jön bárki. Figyelj, a hangról nem tudok leakadni. Tehát az arra nem tudok mit mondani.
Celfet. És megvártam, hogy jobbról megelőzzön, és amikor láttam, hogy elkezdte, akkor rúgtam el. Hát ez... brutál amúgy, nagyon olyan mérőhúz tényleg, amikor nem talpalja az ember, 3000 környékén elváltogat. Figyelj, hogyha normálisan mész. Figyelj, nézem. És még egy thumbs up. Ha normálisan mész vele, akkor ilyen ezreket forog, tehát hogy annyira, hogy komfort, annyira olyan mély ereje van tényleg, hogy nem kell forognia. Gyerekek, hát ez halál. Egész nap utogat neked, ezt perc alatt látod. Ez halál. Jó játék, nem? Hát ez